Rogernek hívják azt a szereplőt, akit én ebben az előadásban játszom. Tulajdonképpen ő a főhősünknek, akit Beleznai Endre alakít, George-nak a egyik legjobb barátja, közvetlen szomszédjuk. Egy boldog házasság látszatában élő emberről beszélünk, akinek aztán sok titka kiderül az előadás folyamán, illetve az is, hogy valójában milyen az ő kapcsolata a feleségével, ami kiegyensúlyozott, de hogy mitől meg mitől működik igazán jó, arra van egy sajátos titkuk az ő házasságukban. A feleségemet Gregor Bernadett alakítja, és őt Bettinek hívják a történet szerint. Ez az egész előadás azért egy házasságjavító színjáték, ahogy szoktuk mondani, mert gyakorlatilag nagyon sokféle utat mutatunk arra, hogy hogyan lehet már régóta üzemelő, de néhol csikorgó házasságukat kicsikét helyre pakolni. És erre ez a csodálatos szerzőpáros, tehát Arni Szultán, Earl Barrett és Ray Cooney hármasa a Feleség 40-nél kezdődik című bohózatban nagyszerű megoldásokat kínál. Én fordítottam is, társrendeztem is főszereplem is, ami egy kicsit sok egyébként, ezért jó, csak társrendeztem, Németh Kristóf a másik rendező, és játssza a darabbeli szomszédomat. A jó szereposztás is jó, de szerintem a cím, meg az, hogy Ray Cooney az egyik szerző, bár ez nem tudom, hogy mennyire érdekli a nézőket, mert érdekli, mert Ray Cooney előadásokra járnak, az egyértelmű, nem tudom, mennyire erős. A cím az biztos, tehát a Feleség 40-nél kezdődik, egyébként az a fordítói bravúrom, hogy angolul is az a címe, mert ezt szokták csinálni fordítók, hát nyilván biztos minden nézőnek van erre példája, akit idegesít ez, vagy szokott ezzel foglalkozni, hogy a marketing meg egyéb okokból nagyon kreatív címeket szoktak adni a magyarok, amerikai filmeknek, daraboknak, stb., amíg ilyen teljesen kiforgatja az értelméből, és ez nekem az ilyen misszióm, szent küldetés, hogy ha megfelel magyarul is, tehát jól hangzik magyarul az eredeti cím, akkor az eredetit használjuk. Nem anyagi dolgokról beszélek, a házasságokról beszélek! Tehát a házasságunk rendben lesz most már! De szexuális életünkjavítása nem oldja meg a problémáit! Te mondtad, hogy megoldja! De nem teljesen oldja meg! Hát nehéz megmondani, hogy hogy áll össze, hogy 40% ez, és 35% az, vagy 80% az, és 15% ez! Igen, ugye tudod, hogy egyikből se jön ki a 100%. Linda Harpernek hívják a karakteremet, egy 40 fölötti hölgyről beszélünk, aki egy házasságban él, 17 éve van gyermek, nagyon jó egzisztenciában élnek, viszont úgy érzi, hogy már nem boldog az életében, még egy potenciális nőként érzi magát, és a férje nem veszi észre. Mindennel elhalmozza, csak pont azzal nem, amire igazán vágyik. Ezért éppen a nő úgy dönt, hogy ad még egy lehetőséget a férjének, de a férje a szex közben elalszik, és úgy dönt Linda, hogy elválik a férjétől. De hát ez mind természetesen vicces formában, de olyan problémákkal küzd az én karakterem, mint a 40-es nők. Hogy úgy érezzük, hogy még most vagyunk erejünk teljében, és szeretnénk még élni. Legalábbis azzal, aki velünk van. És amikor nem kapjuk meg, nem vesznek észre minket, akkor lépnünk kell. És úgy érzi a hölgy, hogy lépni fog. Aztán, hogy találnak vissza egymáshoz, hogy hallja meg a férj, hogy tényleg mi a probléma, és akkor egyszer csak elkezdenek közeledni, és ezt a folyamatot mutatja be ez az előadás. Ray Cooney miatt is, meg hát miattunk is, amiket hozzátettünk, ez az ordító, üvöltőzős, egymás térdét csapkodó, gusztustalan röhögések, tehát ilyen nagyon erős, nagy vidámság kerekedik közben. Viszont a másik oldalról, meg amit abszolút komolyan vettünk egyébként, a színészek is, meg a Kristóffal is, ilyen koncepcionálisan, mint rendezők, hogy a komoly része, az viszont abszolút komolyan van véve, tehát az valamint egy Ibsen dráma, tehát kb. Úgy is játsszuk azt a részt, tehát ez nem veszel a évezet értékéből, tehát azért az a hangsúlyos, hogy nagyon sokat nevetnek, de közben ugye az alaphelyzete az, hogy egy 40 év körüli nő megijed, hogy az 50 év körüli férje az most már soha többet nem akar se szexuális életet élni, se semmi érdekeset csinálni, és hogy innentől kezdve minden unalmas lesz, és ezért próbál. Az nem egyértelmű kilépni a házasságból, de hogy kicsit az is, meg hogy valami izgalmat csepegtetni az életébe. És ez egy olyan probléma, ami mindnyájunkkal megesik, vagy legalábbis hát ez az életközepi válság, stb. Ez van. Meg a hosszú házasságoknak is, hogy ezt hogyan, ha ki is találtuk, hogy együtt megyünk a nyugdíjig, vagy akár a sírig, akkor az hogyan lehet életben tartani, hogy a sikerüljön is, ez a szép célkitűzés, szóval ez a darab mindenről szól, és azokat nagyon komolyan szólja, amikor erről beszélünk, és azért érdekes, mert több nézőtől kaptuk azt a visszacsatolást, hogy hát elképesztő mennyit nevettünk, nagyon boldog, nagyon sokat röhögtünk,
De közben elgondolkodtunk, hogy egymásra néznek a párok, hogy te, azért ez hű, hogy, és hogy hazafele a kocsiba megvitatták az életüket, ami általában pozitív vége volt, ha szintén nem kell megijedni, egyben maradtak a párok, de nem, hogy, mert ennek is az az üzenet ennek a darabnak is végül is, hogy hát, hogy amíg csak bírjuk, ha kis esély is van rá, maradjunk együtt. Én átvittem az összes anyám iránt érzett érzelmet Georgesra. George pedig átvitte az összes apja iránt érzett érzelmét rá. Állj! Ez értem. Nem hiszem el! Te hozzámentél az anyádhoz, ő meg elvette feleségül az apját. Ennyi! Na, akkor már csak azt nem értem, hogy miért kell nekünk szétköltözni, ilyen testvérek vagyunk! Nagyon sokféle színház létezik a világban, és Magyarországon is. Mi olyan színházat csinálunk, és én feltétlenül abban a fajta szórakoztató színházban hiszek, ami nagyon magas minőségben, mind a dolog kiállításának a tekintetében, tehát amilyenek a díszletek, amilyenek a jelmezek, amilyen a szereposztás, tulajdonképpen csak a legjobbakkal szabad dolgozni, én ebben hiszek, és éppen ezért az, hogy a Fórum Színház repertoáriában alapvetően lehet mondani valóban sztárszereposztásokkal igyekszünk dolgozni. Ez azért is van, mert én szerintem nagyon sokan vannak úgy, akik el szeretnének jönni egy este felhőtlenül szórakozni, akár egy nyár este, hogy azt a kedvenceikkel szeretnék eltölteni. És mi igyekszünk arra mutatni különböző szereposztási alternatívákat, hogy hogyan lehet a kedves nézők kedvenceivel találkozni. Hozzá kell tegyem, hogy ugye a mai előadásban Gregor Bernadett, Pikali Gerda, Bereznai Endre, jó magam, a többi előadásainkban is sokan mások, olyan színészek vagyunk, akiket azért a televízió nézők is ismerhetnek, a film nézők, a moziba járók is ismerhetnek, a hangunkat hallhatják rádióban, szinkronban, itt-ott. Szerintem mi vagyunk az utolsó olyan generációk egyike, hanem az utolsó, akinek megadatott még az a fajta népszerűség, amit egy színész el tud érni Magyarországon. És mi ezzel szeretünk élni, és szeretjük közösen megélni azokat a pillanatokat, amikor már bármelyikünk megjelenése egy különlegesebb díszletben, egy izgalmas vagy egy vicces szituációban alapvetően sikert hoz, vagy nagy tapsot provokál a színpadon. De mindig azt szoktuk mondani, hogy az embernek van egy bejövő tapsa, amikor megérkezik a színpadra, annál az sokkal nagyobb, mint amikor egy kimenő tapsa van, amikor már megcsinálta a dolgát, amikor tudott szórakoztatni, és amikor ezt megköszöni neki a kedves közönség. Hát mi ebből élünk.